Üdvillő módon mindenkinek! Bandi meglátogatott és hozott egy POWEMR invertert, egy 24 voltos invertert, konkrétan a POW HVM 2,4 H24-est. Ilyen aranyos. Nézd, milyen kis cuki. Annyira jó. Rendesen kell egy ilyen nekem is. Érintős? Nem érintős. Becsapott egyébként, olyan, mintha érintős lenne. Nézzük az adattáblát. Ő egyébként már megnézte ezt a dolgot, neki is nagyon tetszik, de most bemérjük, hogy mit csinál, pontosan, hogy teszi azt, tölt, nem tölt, visszarúg? Erre vagyunk ugye kíváncsiak. Adattábla szerint POW HVM 2,4 H24 volt, azt mondja, hogy szürke és narancs, stimmel, nagyon jól eltalálták a színezést ezek a POWEMR-ék. És akkor azt mondja, hogy egy 3000 voltamperes per 2400 wattos inverterrel szerelt 24 voltos inverter, AC kimenet 10,4 amper egy fázison. AC töltő az 230 volt, és akkor 15,7 amper az, amit bemehet, attól független 10,4 a maximum, ami kimehet. AC charging, ugye 60 amperrel tud tölteni nekünk akut, maximum. A napelem oldal az 3000 wattos a leírás szerint, névleges 240 volt, de egyébként működik 90 és 430 volt között az MPPT, és 80 amperes lehet ugye a töltőáramunk. Na hát egész is ígéretesnek néz ki. Itt van ugye maga a kis bemenetünk, akku oldal, két cuki kis ventilátor, földelőcsavar, és hát egy nem túl combos kis AC kimenet, na de 2,4 kW-ról beszélünk, szóval jól van az. Fent egy bekapcsológomb, egy kis porszűrő, egyébként ezen az oldalt egy kommunikáció, és így ennyi. És ugye az érintő gombok, amik az előbb megvicceltek, ugyanis én azt hittem, hogy érintősek, a valóságban ezt egy kicsit meg kell nyomni, és szépen kattan. De nagyon jól kitalálták egyébként, hogy tényleg olyan, mintha érintős lenne. Szereljük fel, ott a tesztpad. Fölkerült az inverter a falra, bal oldalt itt vannak a AC oldali mérőnkeink, itt le vagyunk kapcsolva teljes mértékig, van egy darab Sanfu 200 Ah vasfoszfát akunk, természetesen van napelem oldal is, és van minden más is, első körben töltsük elő a kondenzátort. Lássuk, ha mindent rendben csináltunk, akkor szépen lassan fog felemelkedni a feszültség, már pedig a rövid zár nincs, szépen töltődik a kondi. Meg is állt a mutató, tehát felkapcsolhatjuk a főbiztosítékunkat, és innentől kezdve akár indíthatjuk is a rendszert. Az el is indult egyébként készségesen, mutatja, hogy AC 0, kimenet 0, akku oldal már van AC-nk is, 230 voltot mutat, nézzük meg a műszerünket, ugyancsak 230 voltot mutat, tehát helyes. Na nézzük meg egy kicsit itt a dolgokat, ahogy látom, itt le van némítva egyébként. Tehát 26,6 volton van a batériánk, nincsen semmi fogyasztónk per pillanat, 50 Hz-es a kimenetünk. Batéria 0 watttal töltődik, napelem oldal még egyelőre 0 voltos. Mielőtt bármit is csinálnánk, menjünk be egyet a menübe, hosszan megnyomjuk az Enter gombot. USB módban vagyunk per pillanat, mivel nem kap hálózatot, éppen ezért ez SBU-ra módosul, annak ellenére, hogy ez van kiírva, 30 amperes a töltőáram, ami be van állítva. UPS módban vagyunk, user az akubeállításunk, ez teljesen jó. Ami fontos itt még nekünk, hálózatból 10 amperrel engedi a töltést, de ugye az még egy későbbi kör, hogy valóban tölthet-e onnan. 16-os menüpont only solar, tehát nem fog tölteni hálózatból. A beep off, tehát azért nem csipog. Ez át van állítva szépen, hogy megmaradjon a kijelző ott, ahol kell. Háttérvilágítás. Na és akkor a maximum feszültség 28 volt, tehát ez teljesen oké. 27 volt a csepptöltés, ezt feljebb vesszük egy kicsit. Arra gondoltam, hogy igen, a down gombbal kell felfele menni egyébként. Elmegyünk egy ilyen 27,9-re. Ezt így elmentjük. És akkor 29-es 20 volt a kikapcsolás. Hát most nem fogjuk olyan sokáig nyúzni, úgyhogy nekünk ez így jó. Ez a kiegyenlítés a targonca akku esetén, vagy valamilyen
savas akku esetén hasznos a kiegyenlítés, de inkább csak targonca akku esetén. És körbe is értünk. Na tehát üzemelünk, adjunk napelemet a készüléknek. Lássuk, hogy mi történik, hogyha kap napelemet. Már amennyiben, ha megkértük az alállomást, hogy kapcsolja fel nekünk ezt a napelem stringet, majd akkor mondjuk most. Kicsit tükröződünk, de azért látszik a kijelző. A napelem ikon az már ott van. És talán mindjárt elkezdjük hasznosítani is. Így van. El is kezdett tölteni a készülék. Piktogram szerint. És egyébként láthatjuk is, hogy 20 amper, picit több mint 20 amper, hadd lássuk, hogy stabilva mennyit tud adni neki. Hát ez egy ilyen 25. Na mindjárt meg lesz a 30. Na hadd lássuk, hogy mit mond. 24-nek mondja. Ott van az? Pont a kettő között van. Úgyhogy stimmel. Megvárjuk, hogy feltöltődjön teljesen, aztán indítjuk a teszteket. Az akunk az fel van töltődve, immáron csak csepp töltődik. Na nézzük akkor egy önfogyasztást. Lekapcsolom ezt a kis biztosítékot, sorba van kötve nekünk az ampermérőnk, az izzónk az pedig len ki van csavarva. Hát a mért érték az közel van a nullához, amit látjuk 0,04, tehát ilyenkor, amikor van napelem, ilyenkor a készülék a napelemet hasznosítja, nem pedig len az akut. Nézzük meg, hogyha lekapcsolom a napelem oldalt, akkor megváltozott ez az érték. Látható, hogy 1,26 amper, 1,27 amper, tehát ennyi teszik az akuból a készülékünk. Hogyha visszakapcsolom, akkor itt mínuszba fogunk menni, mihelyt elindul ugye a napelem, és egy nagyobb mínuszos értéket fogunk látni. Megvárjuk már, hogy elinduljon ez a napelem oldal, és akkor indítom a hálózatot is. Na, ott is van, tehát ez most akutöltés akar lenni. Nyilván a polaritás az úgy változik, ahogy itt bekötöm a mérőműszeremet. De egyébként az akut nem merítjük, ha süt a nap. Ez lenne a lényege a dolognak. Most én fel fogom kapcsolni a hálózatot a készüléknek. Meg is jelent egyébként ez a kis villanyoszlopocska. Ott elkezdett szépen villogni. És ez már az új rendszer, úgy látom, hogy nem csatlakozik össze azonnal, hanem némi idő eltellik, ameddig összeszinkronizál a hálózattal, tehát ez ilyen körülbelül 1 percig fog tartani, és egyébként USB módban leszünk, hogyha össze fog szinkronizálni. Azt is meg fogjuk látni, hogy történik-e betáplálás vagy sem. Ugyanis 8-as kóddal le fogja verni az invertert, hogyha be akar táplálni. Vagy ha csak vissza is rúg már akkor is, de erre nekünk itt van gyakorlatilag a kis mérőműszerünk, amivel meg fogjuk tudni azt, hogy pontosan mi is történik. Jelen esetben még egyenlőre csak egy 0,7 watt van. Nézzük csak, hogy meddő van-e. Még meddő sincs egyébként, még egyenlőre jók vagyunk. Na és akkor várjuk, hogy itt összeszinkronizáljunk. Na hát több mint 3 perce itt villog nekünk, és semmit nem csinál, úgyhogy belépek a menübe, és megnézem, hogy mi van. Konkrétan USB módba kéne, hogy kerüljünk egyébként, de valamiért nem kerültünk. Abba van még SUB mód, és van még SBU mód. Hát nézzük, hogyha SBU-t kiválasztok, akkor mi történik. Ugyanúgy villog itt nekünk a hálózatikon. Tehát úgy semmi más nem történik. Akkor próbáljuk meg azt, hogy válasszunk ki valami mást. Mondjuk neki azt, hogy USB, bár ebbe voltunk az előbb is, szóval, hogyha akart volna, itt már át tudott volna állni, és nem tette. Akkor menjünk submódba. Na most már jobb ötletem nincs. Lássuk, hogy így engedi. Nem történik semmi. Akkor van egy másik ötletem. Visszamegyünk a menübe. Azt mondjuk neki, hogy legyen akkor
USB, és most bemegyünk a menübe, és mondjuk azt mondjuk neki, hogy UPS-ből átteszem APL-be, és azonnal át is állt. Egyszer már láttam ilyet egyébként, az nem Powemernél volt, hanem egy Anenji készüléknél, hogy nem akart működni, de egy visszarúgást láthattunk egyébként, hogy ahogy összecsatlakozott, azonnal lement 8-as kóddal a kiszolgáló inverterünk, és konkrétan semmi nem történt, csak annyi, hogy összecsatlakozott. Tehát azt így már látjuk, hogy nem tetszett a sárga inverternek az, hogy őrá rárugtak egy kicsit. Na de mindjárt újraindul, és akkor megnézzük, hogy másodjára hajlandó esetleg újra csatlakozni, vagy nem. Most indult el a sárga. Bypassba kerültünk. És most meg is maradt a bypass kapcsolatunk, úgy látom. Na most ebben az esetben az történt, hogy megint visszarugott, tehát ő itt valamit elkezd csinálni a háttérbe, és 8-as kóddal leveri abba a pillanatba az invertert. Hát én azt akartam megmutatni, hogy 1,4 wattot vett a hálózatból, és ez az USB mód, ahol igazából a hálózatot kellene használja. Menjünk át akkor SUB módba. Hadd lássuk, hogy akkor mi történik. Természetesen most megint meg kell várjuk azt, hogy a sárga az feléledjen. Újraindul ő magától. Na most indult el a sárga újból. És most SUB módba kerültünk. És azonnal rárug. Tehát rárug, szó szerint ezt így lehet felfogni, hogy egyszerűen rárug. Na most akkor, hogy megnézzük ezt, hogy mennyi és az a rárugás egészen pontosan, azt fogjuk csinálni, hogy a sárgát beterheljük egy kis fogyasztóval, hogy a rárugás mennyisége ne verje le 8-as kóddal a sárgát. Most már látjuk, hogy rárug, nincs mese. Elindítottam a sárgán egy kis fogyasztást, 580 wattnak ítéli meg, ő lesz az egyébként, és nézzük meg, ha most felkapcsolom a hálózat oldalt, és nem fogja akkor a sárgát megállítani innentől kezdve. Pici idő, ameddig itt összekapcsolódik. Egyébként egy ilyen fél wattot mutat mindösszesen. Hát itt láthatjuk, hogy mi történik konkrétan. 148 watttal táplálunk befele, ott van a P- egyébként. Tehát jól megjegyeztük az előbb a dolgot. Itt 580 volt, most csak 410 watt van, tehát SUB módban és USB módban is egyaránt keményen betáplál a készülék, de menjünk most át akkor USB módba, hogy lássuk azt az oldalt is. Tehát nem fogyasztunk a készülékről semmit, csak van rajta napelem, akku, készenlétben van, és közben ő táplál befele folyamatosan. Nézd meg, ott van 150 watt, P-. Tehát folyamatos, ez nem csak egy rugás. És ugyanezt csinálja egyébként az USB-be is. Na most USB-be áttesszük, ebben az esetben ugye nem volna szabad használja a napelemet. Egyébként így változás nincs egyáltalán, ugyanúgy 150 wattot mutat a kis mérőkénk, ugyanúgy P-ban van folyamatosan. A jó hír az az, hogy az akut nem használja, amikor van hálózat. Bár sokra nem megyünk vele. A hálózatot azt használni kéne, nem pedig még betáplálni vele energiát. De nézzük meg, hogy mi történik akkor ezzel a P-szal és ezzel a 150 watttal, ha megszüntetem a napelem kapcsolatot. Tehát konkrétan megvárjuk, hogy ez a villanyóra itten átmenjen a sorozatszámon. Na, talán most látszik. Lekapcsolom a napelem oldalt. Abban az esetben látható, hogy leestett 12,5 wattra a fogyasztás, és P pozitívra váltott az óra. Most vissza fel fogom kapcsolni a napelem oldalamat, és itt újra egyből megjelenik a 147, 150 watt körüli, és P-unk van megint azonnal. Tehát a készülék az betáplál.
Na akkor most nézzük meg, hogy mi történik, hogyha SBU módba váltunk át. Tehát nem akarjuk használni a hálózatot, csak az jelen van. Ugye elválasztotta magát, tehát nyilvánvalóan meg fog szűnni a P- is. Meg is szűnt, igen. Hát ez sajnos betáplál ez a készülék. Nagyon óvatosan kell vele bánni. Hálózatra nem szabad kötni konkrétan. Igen, itt közben a ampermérőnk itt egy kicsit beleszólt. Nem szabad hálózatra kötni. Szigetüzeműként viszont szépen tette eddig a dolgát, na de akkor terheljük be. Folytatjuk akkor a tesztet, immáron SBU módba megyünk, a hálózat az továbbra is jelen van, de ugye SBU módba nem bántja a hálózatot, mint azt látjuk. Persze ez teljesen mindegy, hogyha egyszer bármelyik másik kettő módba kerül, akkor betáplál. Csináljunk terheléses teszteket, tehát akkor oda görgetek, hogy legyen nekünk egy wattos értéket akarok látni itt a kijelzőn. Load watt. Na akkor, van itt egy szép kis kályhám. Nézzük már, hogy csináljunk egy... Aha, persze, mindig megviccelem magamat egyébként. Egy 1 kW-os kis terhelést. Ezt minden további nélkül, amint az látható. 954 watt. Van napelem segítségünk is természetesen. Akkuból csak egy kicsit fogyasztunk. Mehet a második. 1,88 kW. Akkuból még többet fogyasztunk egyébként, de semmi probléma, teljesen oké minden. És akkor elvileg még egy ilyen 600 wattos forma még el kéne férjen. 2,46. Hát el is értük a határt konkrétan. Ugyanis 3000 voltamperes per 2,4 kW-os az inverter. Ami érdekes, hogy 2,45-ön vagyunk, és még csak nem is sipákol, hogy egy kicsit túlléptük. Hát így amúgy teljesen hidegen hagyja, tehát simán minden gond nélkül működik. Akkufeszültségünk egy kicsit be van esve, azért mégiscsak majdnem 100 ampert kérünk egyébként az akku oldal felől. Kicsit befellegesedett, úgyhogy azért nem kapunk napelemből túl sokat, de azért megnézzük, hogy a napelem oldal az mit csinál. Egyébként 102%-os a terhelés, és nem sír a készülék, tehát ez nagyon érdekes, hogy ilyenkor már azért szoktak valami kis jelzést adni, hogy hát azért túlterhelés van, vagy valami. Simán minden gond nélkül működik. 98 amperre merítjük az akut, AC-ből nem kapunk semmit, PV 290 voltos munkaponton dolgozik, majdnem 1 amper bejön, 200 watt mindösszesen. Hát igen, a felleget azok megteszik a hatásukat. Na de most nem ez a lényeg, hogy napelemből mit kapunk, mert persze ez természetes, hogy akkuból ki tudjuk pótolni. A lényeg az az, hogy már mióta működünk 102%-on, és hozzá se szól konkrétan a készülék, hogy gyerek, megyen 3 kW-nyi fogyasztó. Ja nem, bocsánat, 2,5, na. 3000 voltamper az, ami maximum kivehető. Nem szól semmit. Minden probléma nélkül viszi. Hozok még egy kis fogyasztót. Akkor folytassuk szépen a tesztünket. Konkrétan elindítunk akkor egy 2 kW-os kis kályhát, ami ugye, amint azt tudjuk, az 1,88. És itt van egy másik hősösi, ami 2 fokozatos. Első körben ez felkapja gyakorlatilag a 600 wattot, amit bemelegedik, aztán ugye visszaenged. 2,57. Egy szemjelzés nincs, hogy sok, vagy valami, vagy létszíne, ezt így nem lehet. Nem szól semmit. Tűri. Némán még hozzá. Menjünk csak egyet. 95 amperrel merülünk, hát ott van. Nincs mese. Napelem oldalra, ahogy állunk, 280 watt még mindig. Most kezd kisütni a nap egyébként. Aha, na most kezd kisütni a nap. Oké, 600 watt, 700 watt, mellettünk van a földiek, mindenki mellettünk van. 1000 watt. Fogyasztásunk ugyanannyi természetesen, 2,5 kW.
én feljebb kapcsolok egyet, halljátok, megnézzük, hogy mit. Csak kibírja, remélem. Áha, és most kezdett szólni, ott van a kis szomorú ikon, hogy azért ezt ne. De nem áll meg azonnal, még mindig tűri, csak azt mondja, hogy ez sok. És most tiltott le. Lejjebb kapcsoltam. Hát lássuk, újra indul-e magától, bár nem emlékszem, hogy megengedtük volna neki. Ugye ez egy 7-es kód, ami túlterhelésre utal. Úgy látom, hogy újraindulás ebből nem lesz. Valószínűleg nincs megengedve neki. Ugye ebben az esetben azt kell csinálni, ki kell kapcsolni a készüléket. Hát hiába kapcsoljuk ki a készüléket, attól még nem indult újra. Akkor azt csináljuk, hogy levesszük a napelem oldalt is. Hát még egy sem indult újra, akkor leveszem a hálózatot is. Igen, most már kikapcsolt. Jó, akkor vissza bekapcsoljuk. A szomorú ikon még ott volt egy darabig, és akkor mindjárt feleéled, bármegyen is. Na, amit az előbb nem néztünk meg, mert ugye a kijelzőre koncentráltam, az az volt, hogy 2,5 kW-ig egyébként egyáltalán nem szólt. 78%, igen, most még csak 1,88-ig vagyunk. Tehát nézzük, csak akkor tekerek még egyet. Ez lesz a 2,5 kW, és simán tartja a 230-at minden probléma nélkül. Feljebb tekerem, most nem akarom letiltani, hanem csak megint egy kicsit túlterhelem, és tartja a 230-at. 3 kW-nál is tartja a 230-at, jó, megállítom, nem akarom letiltani megint, az a biztos. Tehát nagyon pofás kis készülék lenne egyébként, engedi magát túlterhelni, nem biztos, hogy egészséges neki egyébként, de engedi magát túlterhelni. Ja, egyébként most akuból csináltuk tényleg. Most jöttem rá egyébként, hogy a napelem oldalt azt nem kapcsoltuk vissza fel. Mindjárt, ha meg lesz a fókusz, látjuk. Tehát simán, érted, elindítod neki a 3 kW-ot, és nem pofázik, hogy ja Istenem, mit tudom én, hanem egy darabig kitart. Nyilvánvalóan örökké nem bírja, de egy 2.4-es inverterről beszélünk. Hát ez ebből a szempontból tök menő, és csak akuból is támogatja. Adunk neki napelem oldalt, és már mindjárt a akuból alig fogyasztunk itt. Látható, hogy megugrott a mutató, ha elveszem a napelem oldalt, együtt csak meg, hogy egyből majdnem 100 amper. Hamar találunk a pontot, és pillanat alatt. Éppen csak felkapcsolom. Hopp, már dolgozik is. Pedig itt még nem is mutat semmit. Itt még egyelőre még össze se kötötte magát, de a valóságban már az akut nem terheli annyira. Tehát a kijelző az később mutatja a dolgokat, mint ahogy megtörténik. Most kötötte össze magát egyébként. Fókusz kicsit nehezen van meg. Egyébként hibátlan teszi a dolgát, azon kívül, hogy betáplál. És nagyon cuki, aranyos kis készülék. Hangosnak nem mondanám egyébként, tehát ennél sokkal hangosabbal is találkoztam egyébként. Összességében tehát az inverter nagyon jól hagyja magát terhelni. Napelem oldallal idézőjelben nem volt gond, nagyon gyorsan reagált a munkapontra, úgyhogy a kijelző egyébként még nem is mutatta azt, hogy valami történt, csak az ikon jelent meg, már bedolgozott ahova kellett, és hát sajnos, mivel ennyire jól dolgozik a napelem oldal, ahogy hálózatot adol neki, azonnal ki is dolgozik a hálózat irányába. Hát ott volt az érték is, 150 wattot is megközelítettünk. Nyilvánvalóan, ha akut töltünk közben, akkor ez az érték kevesebb lesz, viszont arra nem lehet alapozni, hogy az az akku az mindig töltődni fog. Mert ha van egy nyári eseted, amikor mondjuk az akut fel van töltődve, megkapja a hálózatot, már be is tápláltál. És a 150 watt azért az 150 watt, nincs mese. Hangügyileg egy kicsit hangosnak tűnik. Nekem nem tűnik hangosnak egyébként, de van, akinek ez így hangosnak tűnik. Na most, hogy erre hozzak egy példát, hogy ez annyira nem hangos azért, attól függetlenül. Most töltünk akut, azért csinálja ezt a hangot egyébként. Bemutatom az üveglapost, hogy az üveglapos mit csinál, hogyha adok neki napelemet. Tehát ahogy a napelemet bekapcsolom, azért van kikapcsolva egyébként, hogy csend legyen a műhelybe. Tehát ez is azonnal elkezd dolgozni, remélem hallatszik. Amennyiben meg terhelést is teszek rá, hát sokkal hangosabb maradjunk annyiba.
Kikapcsoltam a terhelést, bekapcsolom. Tehát ebben az értelemben nem mondható hangosnak, viszont nem egy légtérbe kell vele egész nap lenni, mert akkor hallgatni kell a ventilátorát, amennyiben terhelés van rajta. Akárcsak akkutöltés, akárcsak fogyasztás. Úgyhogy ennek tudatában nézzétek majd ezt a kis invertert. Nagyon jó kis szigetüzemű inverter, csak ne kösd a hálózatra, hogyha nincs engedélyed betáplálásra. Hát ha van engedélyed, akkor nyilván azt csinálsz, amit akarsz, meg ha nincs, akkor is azt csinálsz, amit akarsz. Itt a mérés volt a lényeg, hogy lássuk, hogy mennyire használható biztonságosan ez az egész dolog. És alapvetően hálózattal nem ajánlott hálózatra kötni. Na de ne ismételjem magamat. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot. Ha még nem tetted, akár fel is iratkozhatsz, és nézz vissza később is, ugyanis mindig lesz egy újabb alany, amit kipróbálunk, hogy pontosan hogyan is működik, mit is csinál, vagy mit nem csinál, amit kéne csináljon. Következő videóig is, na csá!